Ez itt a sonkás, majónézes, nem majónézes. Tormás tutoriál, amivel kapunk kenyeret is. Jaj, de jó. Mekiben nem kapsz. Sőt, te se kapsz. Itt a csonka, itt a kenyér, hol a torma? Itt az ujja. Itt a torma. Kusáljál. Itt meg az ujja. Kuss már, Peti. Ó, de gyönyörű volt. Kuss már, Peti. Anyára, Peti. Kis Peti. Hány szeretet vágsz te, Peti? 2. Jó sok. Fú, te takad leszel. Ez most RP-sen kell fölvágni, úgyhogy ha vérzik az ujjam, akkor le-RP-zem. Hívjuk a Peti. Jó, de elvágta az ujját. Belőtt csapott egy szellem szállal. Minket úgy játszani, gyerekek. Dika vanília. Gyerekek? Nézzétek. Gyerekek? Nem, Ez nem. Róma. Ez van, ja. Kúsolják, Peti. Vanília aroma. Kúsolják, Peti. Ott a Peti. Az nem tartozik a tutoriálba. Az elején lesz szükség. Az majd a következő rész. Mi van valójában? Az a 2.0. Ez már 2.0. Itt ez sonka 2.0. Nagyon finom. Én csak 2.0-as kajákat tudom. Van sok zsír. Visszarakjuk a kenyeret. Vágunk 2 szelet kanyarat. És befogod a povát. Bocs, főnök. Jó, sonka jó lesz. Ez be is visz. Meg van óra. Megkiszedünk, meg kultúraemberek vagyunk. Igen. Miben? Pohárba. A mérése. Ugyan a mérőedénybe. Ez koszos. Koszos. Boros volt, nem. Ott a tányér is látja. Rakok. Tudod, hogy hol rakjuk? Már pálinkás pohár, ez kicsi. Sok tolmány lesz. Martin. Stílusos. Mennyit raksz te bele? Sok. Bebizonyítjuk a nézőknek, hogy igazi ez a torna. Azt! Igazi, az meg, nem GP az orrom. Ezt előveszünk egy kanalat. Legalábbis te lesznek nézők. Előveszünk egy kanalat, és ekkora kanallal egyél meg. Már elővettem a kanalat, hogy rábasztál, fiam. Hogy? Az a lényeg, hogy kellő mennyiségű tornát fogyasszunk el, hogy jókat fingjunk. És a Peti, ő esetében a fingás az nagyon... Peti örömére legyünk. Igen. Kis Peti. Torba! Hűtő! 2.0. Sonka. Reklám! Sonka. Ronka reklám! Sonka. Ronka! Kávé. Az csak tutoriál. Jobbá. Ronka! 2. Kés! 3. Kenyér! 3.2. 2! Jó cucc. Torma! Az jó cucc. Az jó. Sonka. Még sonka, meg. Sonka! Azért élni tudunk. Én tudni kell. És meg mit nézel az ajtó? Peti. Nem tudom. Józsi. János! Józsi. Kacsi! Kusol. Kusol. De Sonka! Ebből kérek. Nem. Nem ilyen vagy. Nem kapsz. Rábasztál. Ebből csak. Kinyitjuk a hűtőt. Berakjuk. Leerpézzük, Permin lehajol. Permin lebassza a sorrendet. Kész. Súgy. Ennyi lett volna a tutorial. Itt. És a végeredmény ilyen szépség. És ennek az összevalói kés, kenyér, sonka, torba.